Március 14-én jött az a püspöki tanácsi rendelkezés, ami szerint minden gyülekezeti alkalmunkat, beleértve bibliórák, egyéb alkalmak, és az Isten tiszteleteket is le kellett mondanunk. Először abban reménykedtünk, hogy elegendő csak ilyen kis létszámmal összejönni, de aztán megértettük azt, hogy ez a jelenlegi helyzet mindenképpen azt követeli meg, hogy egyáltalán ezeket a személyes kapcsolatokat szorítsuk vissza a legeslegminimálisabbra. De mindenképpen megpróbálunk úgy mindenkit tájékoztatni, elérni telefonon is, hogy érezze azt, hogy odafigyelünk rájuk. Pontosan azért is hívtuk fel azokat az időseket, akikről tudjuk, hogy nincs saját család, egyedül élnek, hogy kell-e valamilyen segítség, szükség van-e valamilyen segítségre, akár gyógyszerkiváltásra, akár vásárlásra. Bár tudom, hogy az önkormányzat is ebben jelentős szerepet vállal, de legalább a magunk körén belül igyekszünk ezt, akiknél ilyen szükség van, elrendezni. Valószínűsítjük azt, hiszen ez a püspöki rendelet virágvasárnapig szól, de valószínűsítjük azt, hogy ez meg fog hosszabbodni, nagy hét és a húsvét ünnepe is bele fog esni. Hát szomorúan várjuk ezt az ünnepet, ugyanakkor azzal a reménységgel, hogy talán sikerül sokakat megmenteni, így a fertőzés nem fog az időseinkhez eljutni. Pontosan ebben a böjti időszakban próbáljuk arra ösztönözni a híveinket, hogy mivel otthon vannak, van idő arra, hogy egy kicsit megálljanak, végig gondolják a maguk helyzetét, életét. Én azt gondolom, hogy a kapcsolatokat is újra kell gondolni, újra kell élni, hiszen a modern, rohanó világban sokszor nem is vettük észre, hogy milyen az, hogy együtt vagyunk otthon. Sok minden megváltozott most. Nagyon sokaknál bizonytalanság érzése lép föl. De mindenkit arra biztatunk, hogy most próbáljon arra koncentrálni, hogy ennek a vírus járványnak próbáljunk meg gátat szabni, és aztán azt követően, megélve a mostani bizonytalanságot, még inkább próbáljunk meg hangsúlyt tenni a közösségre. Arra a közösségre, ami pont most érezhetően annyira hiányzik, és annyira átéljük azt, hogy mennyire fontos az életünkben.